mondok egy nagyon egyszerű példát, kísérleti atomrobbantások. Tehát bármennyire furcsa, a szeizmológiának a legnagyobb lökést itt Kelet-Európába, ugye a hidegháborút követően pontosan az adta, hogy a NATO-n belül elsősorban az Egyesült Államok azt a képességet növelni akarta, hogy az esetleges észak-koreai, kínai atomkísérleteket jobban lehessen monitorozni. Na most ehhez az kellett, hogy itt kiépüljön egy megfelelő olyan szeizmológiai hálózat, ami sokkal pontosabb, meg egyáltalán van, mert ugye előtte nem voltak ezek jellemzőek, ugyanis ezeknek a hullámai teljesen mások és jól azonosíthatóak, mint a természetes földrengéseké. Tehát ezekből lényegében akár itt Magyarországról is ezzel kapcsolatban kollégáim írtak is cikkeket, meg lehet mondani azt, hogy hol és milyen kísérlet történt. Tehát azért ez egy óriási lökést adott a szeizmológia fejlődésének, tehát ez kicsit olyan groteszk, hogy igazából még a szeizmológia is így a katonai iparból, vagy a haditechnika szempontjából kapott lökést, de hát szakmailag ez abban a szempontból jó volt, hogy így ezen keresztül mi is sokkal jobban megismertük a területnek a belső felépítését. És hát ugye van még egy szeizmicitás, vagy több, de ami még fontos, és szoktak róla beszélni, főleg Hollandia kapcsán, ez az úgynevezett indukált szeizmicitás, ami azért jött létre, mert ugye Hollandia egykoron Európa egyik legnagyobb földgáz mezőjével rendelkezett Groningen környékén, és utána, hogy ezt a kitermelést ugye serkentség elkezdtek bepumpálni gázokat ahhoz, hogy ami ott benn van, azt ki tudják onnan, hát mondjuk úgy, hogy hajtani. Most ennek az lett a következménye, hogy számos ilyen indukált földrengés jelent meg. Tehát igen, van egy ilyen hatása, nyilván ezek nem nagyok, tehát itt kisebb rengésekről beszélhetünk csak, de valóban van ilyen. Tehát hát nem tudom, hogy sajnos-e, de tényleg a emberiség, a technológia az képes arra, hogy kiváltson ilyen rengéseket. Üdvözlöm Önöket, Morvai Péter szerkesztő vagyok, ez a Hetek Originals rendkívüli adása. A vonalban vendégünk Kovács István János, a Soproni Földfizikai és Űrtudományi Kutatóintézet tudományos főmunkatársa, a Lendület Kutatócsoportnak a tagja. Üdvözlöm és köszönöm, hogy a rendelkezésünkre áll. Tisztelettel köszöntök én is mindenkit. Ugye a téma, ahogy itt a képernyőn is látszik, és a híradásokból is tudjuk, a tegnap hajnalban, illetve tegnap napközben zajló törökországi, szíriai földrengés sorozat, és ennek kapcsán kerestem meg Önt, és hát igazából kicsit igazságtalanok vagyunk mi újságírók, kutatókkal kapcsolatban, mert hogy az aktuális hírekkel, drámákkal kapcsolatban keressük meg őket, ahogy én is Önt, de azért igyekszem megragadni majd a beszélgetésünk során a lehetőséget, és egy kicsit tágabb értelemben föltenni azokat a kérdéseket, amelyek a földrengésekkel, földrengés kutatással, illetve ennek a történetével kapcsolatosak, de mindenképpen talán kezdjük a mindenkit megrázó aktuális hírekkel. Én úgy olvastam, hogy mostani ilyen 24 órával az események utáni becslések alapján, hogy az elmúlt 100 évnek, vagy talán a mérések elindítása óta a legerősebb földrengés volt a térségben. Ez így van? Ön is így tudja? Igen, amiket én is elolvastam, hozzáférhető volt, tényleg úgy tűnik, hogy ez egyébként is ugye gyakoriak a rengések, tehát ez tényleg olyan része a Földnek, ahol ez egyáltalán nem szokatlan, nem váratlan, de még azokhoz képest is, amelyek történni szoktak, ez tényleg kiemelkedően erősnek számított, tehát és én is természetesen először a magam és az intézet nevében is szeretném az együttérzésemet kifejezni azok felé, akiket ez hát elég súlyosan érintette, hogy láttuk a képeken. Amikor meghallotta a hírt, és ugye az már az első híradásokból tudni lehetett az erősségét, hogy 7,8-es. Ez azért laikusok számára is egy olyan érték, ami azt jelzi, hogy itt még egy földrengés
sek által gyakrabban sújtott térségen belül is ez egy kiemelkedő rengés lehet. Ugyanakkor, hogy az első hírekben még néhány-néhány tucat áldozatról volt szó. Amikor ön először ezt meghallotta, akkor már sejtette azt, hogy itt ennél azért egy sokkal kiterjedtebb és súlyosabb katasztrófáról lehet szó? Hát sajnos igen, ez sejthető volt. Ugye itt mi a obszervatóriumnak a munkatársai tulajdonképpen, ha lehet mondani, valós időbe kapjuk ezeket az információkat a telefonunkra, tehát ha bármilyen nagyobb rengés van Magyarországon, vagy akár a világon, akkor tényleg percek alatt értesülünk róla, és hát sajnos, amikor itt a paraméterek között az erőssége, a magnitudója jött, akkor ezt lehetett sejteni, hogy és ráadásul ugye olyan területen, ami azért eléggé lakott is, tehát nem valahol messze a sivatagba történt, ahol nincsenek városok, lakott területek, akkor itt lehetett sejteni, hogy nagyon nagy lesz a baj. És egyébként önmagában a rengésnek az erőssége, illetve hát amilyen információk még akkor önhöz, mint szakemberhez ilyen valós időben eljutnak, azok mennyire vetítik előre azt, hogy például milyen jellegű segítségre van szükség. Most én az előbb beszéltem a Törökországba tartózkodó magyar mentőcsapatnak az egyik tagjával, Novák András kollégámmal, akik úton vannak a helyszínre, és ő elmondta, hogy egy nemzetközi nagy összefogás bontakozik ki, oroszok, izraeliek, nyugat-európaiak vannak már a helyszínen. Tehát amikor fölkészítenek ilyen csapatokat, akkor például önöktől szereznek be, szakemberektől szereznek be információt, vagy automatikusan elindulnak, amilyen felszerelés és amilyen lehetőségekkel rendelkeznek, és aztán a helyszínen derül ki, hogy pontosan mire van szükség. Természetesen, tehát itt a intézetünk is a katasztrófa védelemmel kapcsolatban van Magyarországon, tehát nekünk ez feladatunk is, hogy amennyiben itthon rengés volt, és ezt érzékeltük, erről kötelesek vagyunk azonnal tájékoztatni a katasztrófa védelmet, és hát ugye mi földtani szakemberek vagyunk, nyilván itt a mentésnek a speciális vonatkozásaiban nem tudunk beleszólni vagy tanácsot adni, azt azonban meg tudjuk tenni, hogy tájékoztatjuk arról, hogy esetleg hol milyen utórengések jöhetnek a tapasztalatok alapján, és hát természetesen arra vonatkozóan is van tapasztalat, hogy milyen területeken milyen pusztítás várható, ugyanis egy dolog az, hogy mekkora egy földrengés, tehát mint például ez is, hogy tényleg óriási, majdnem 8-as erősséget ért el, de az, hogy milyen pusztítást okoz, azt még számtalan egyéb körülmény is befolyásolja, tehát azt, hogy milyen az altalaj az adott területen, ami esetleg felerősítheti, vagy éppen gyengítheti ennek a hatását. Tehát erre vonatkozóan nyilván tudunk valamiféle információt adni, de hát itt a kivitelezésnek a technikai részleteiben mi nem vagyunk kompetensek. És hogyha ránézzünk most itt a térképre, ugye, ahol történt a bekeretezett két piros ponttal jelölt helyszínen, ezek voltak az epicentrumok, ugye, ha jól gondolom? Igen, hát ez egy mondjuk úgy, hogy sematikus térkép, tehát nem biztos, hogy tűpontosan ott van, ahol ezek voltak. Inkább azt mutatja be, hogy mi az a hatás, vagy mi az a földtani folyamat, ami kiváltotta ezt a rengést. Hát ugye itt az történik, hogy ez az arábiai lemez, ez hát földtani értelemben tempósan néhány centiméter per éves sebességgel, ami tűnhet nevetségesnek természetesen a felgyorsult mindennapi életünkben, de ez földtani értelemben egyáltalán nem egy lassú sebesség, ugye mozog észak-nyugati irányba, és hát ettől északra ott van ez az anatóliai lemez, illetve hát az eurázsiai lemez is, és hát ütközik ezzel. Na most ennek a következménye az, hogy a határokon, amiket ezek a piros vonalak jelölnek be, vetők képződnek, vagy vetőrendszerek, ami mentén ez az ütközés, meg ennek a tér problémái próbálnak megoldódni, és hát ezek mentén, a vetők mentén halmozódik fel óriási feszültség. És aztán időről időre, amikor egy kritikus szintet ez elér, akkor egyszerűen kipattan, és akkor hirtelen, hát még emberi idővel is, másodpercek, percek alatt óriási felületek mentén vannak méteres, akár méteres elmozdulások. Tehát ez így működik. Tehát általában egy lassú
feszültség felhalmozódás van, és aztán ezt követi egy ilyen kioldódás, amit természetesen, ahogy most tapasztaljuk, tehát itt is tulajdonképpen percenként kapjuk a e-mail értesítéseket az újabb utórengésekről, tehát az egész régió elkezdett rengeni, és ez még várható több hónapig, vagy akár évig is, hogy ez folytatódni fog. És aztán újra indul a folyamat, tehát újra fel fog épülni ez a feszültség, és sajnos újra fog ilyen tragédiákhoz vezetni. Most laikusként hallva az ön magyarázatát, akkor fölmerül a kérdés, hogyha egy folyamatosan mozgó rendszerről, lemezekről van szó, amelyeknek akkor a mozgási sebessége az ezek szerint ismert és mérhető, akkor mi az oka annak, hogy ebből nem lehet azért előrejelezni, hogy mikor fog elkövetkezni az a pont, amikor ez a feszültség annyira fölhalmozódik, hogy egy ilyen rengés vagy rengés sorozatba csapódik át? Hát ennek az az oka, hogyha megengedi, lehet, hogy szemléltetném, és nem tudom, látszik-e itt egy hurkapálcát tartok a kezemben, és ugye, hogyha ebbe a hurkapálcába elkezdünk feszültséget felhalmozni, akkor ugye ez a feszültség egy ideig deformációt okoz benne, és aztán egy bizonyos idő után ugye eltörik. Na most ez ugyanígy van a kőzetlemezeknél is, tehát hogyha most nagyon leegyszerűsítjük a folyamatot, és nem megyünk bele a részletekbe, akkor tekinthető a föld külső rideg burka, amit ugye kéregnek szoktunk nevezni, egy ilyen hurkapálcának, és ugye ez nyomódik össze lényegében. Na most a hurkapálca esetében is, ugye ha ezt a nyomást kifejtjük rá, akkor az belátható, hogy senki nem fogja tudni megmondani azt, hogy pontosan a hurkapálca melyik részén fog ez a törés bekövetkezni, és az sem, hogy a feszültség keletkezése után mennyivel. Tehát, hogyha eltörnénk most, nem tudom, 50-100 darab hurkapálcát, hogyha egy ilyen kísérletet csinálnánk, akkor nyilván statisztikailag kijönne egy érték, és akkor azt tudnánk mondani, hogy hát körülbelül itt fog eltörni, és körülbelül ennyi idő után. Tehát ez egy nagyon fontos dologhoz vezet, hogy jelen ismereteink szerint ugye azt, hogy pontosan hol és pontosan mikor fog bekövetkezni, ezt nem lehet megmondani. Tehát ez nagyon jó lenne, ha ilyen dolog lenne, de sajnos az anyagi tulajdonságokból, vagy az alapvető fizikából fakadó dolog, hogy hiába tudjuk adott esetben azt, hogy mekkora sebességgel mozog a lemez, azt is, hogy mekkora a mérete, és akár mondjuk egy ilyen analóg kísérlettel elő is tudjuk állítani. Pont ezek a dolgok miatt, amit itt a hurkapálca is szemléltet, nem fogjuk tudni pontosan megmondani. Azt nagyjából lehet persze tudni, hogy itt a tektonikai vonalak mentén lesz, de hogy mikor fog kipattanni, azt nagyon nehéz. Azonban azt is hozzá kell tenni, és ez nagyon fontos, hogy amikor ezt kimondjuk, és azt mondjuk, hogy nem előrejelezhetőek, azért ez általában igaz, mert a utóbbi 20-30 évben azért történtek olyan megfigyelések, amik arra utalnak, hogy bizonyos esetekben vannak ennek előjelei. De ez nem minden földrengés fészek esetében mondható ki, és hát a földrengések is olyanok, mindegyiknek egyénisége van, mint az embereknek, tehát nincs két ugyanolyan földrengés. Tehát hiába mondjuk működik egy módszer, ugye ennek nagyon híres példája, Kínában a 70-es évek közepén sikerrel jeleztek előre egy nagy földrengést, amiből óriási szenzáció volt, és mindenki megkönnyebbült, hogy na hát akkor megtaláltuk itt a megoldást arra, hogy hogyan segítsük az embereket más területeken, és aztán rá pár évre, nem sokkal messzebb Kínában volt egy másik földrengés, ami ezreknek az életébe került, és ezt nem tudták előrejelezni. Tehát itt az a nagyon fontos dolog van, hogy olyan általános és minden területre használható módszer jelenleg nincs a kezünkben, ami működne. Mondom, vannak területek, ahol azért van, erre vonatkozóan néhány példát tettem is be, tehát azokat is megnézhetjük majd. Igen, ezt meg is köszönném, mert ugye fölmerül a kérdés, hogy azért amióta ilyen korszerű és rendszeres mérésekkel rögzítik
a földmozgásoknak az adatait, nem csak az ilyen nagy kataklizmaszerű földmozgásokét, hanem folyamatosan akár olyanokat is, amelyek szabad érzékszervekkel nem érzékelhetők, akkor azért így az adatoknak a összegyűlése, egy ilyen big data-szerű halmazba rendezése segíthet, ha nem is az előrejelzéseknek, de egy ilyen statisztikai valószínűségnek a pontosításában, hogy ezt sokszor hallunk olyat, hogy hát bizonyos térségekben várhatóan az elkövetkezendő 10-20-30 vagy X évben bekövetkezhet egy nagyobb rengés, szoktak ilyet ugye Kaliforniával kapcsolatban mondani, vagy itt, ha a térségnél maradva, hogy éppen olvastam, hogy Izraelben nagyon komoly előkészületek vannak már ezt a mostani rengést megelőzően arra, hogy egy erőteljesebb földmozgásra, földrengésre fölkészüljenek, mert hogy legutóbb 1927-ben volt ott a Szentföldön, abban a térségben nagy földrengés, és azért valamilyen 100 éves, 80-100 éves időszakban számítanak ennek a megismétlődésére. Tehát mennyire irányt adók ezek? Hát teljes mértékben úgy van, ahogy mondja, és a kutatások pontosan ebben az irányba mennek itt Magyarországon is. Itt a hazai hálózat lényegében néhány éve, tehát 5-10 éve ért el egy olyan méretet, ami hát jó alapot ad arra, hogy ezekbe a kutatási irányokba mi is előrelépjünk, tehát majd bemutatok néhány ábrát, hogy hogyan fejlődött a hazai hálózat is. És valóban itt Európában, Svájcban vannak ennek az élvonalában, ahol pontosan ilyen big data, tehát nagy adatrendszerekre alapozva a legkisebb természetes eredetű rengéseket is detektálva, ilyen machine learning vagy artificial intelligence dolgoknak a alkalmazásával tényleg jó eredményeket értek el, tehát a idejét és helyét is egyre jobban le tudják határolni. Hát, hogy mondtam pontosan, ez még nem lehetséges, de ezen dolgoznak, és ezek a kódok elérhetőek. Épp a múlt évben volt egy nagy konferencia Bukarestben, ami mi is részt vettünk, ahol pontosan a legújabb eredményekről számoltak be a kutatók, és tényleg összehasonlítva az előrejelzett és a valós rengéseket, már tényleg meglepődtünk azon a pontosságon, ahogy ezek működnek. Tehát igen, lehet, azonban ehhez kell egy nagyon sűrű hálózat, ami képes a természetes rengéseket detektálni, és ezt azért mondom, mert ma a ugye, társadalom rengeteg szeizmikus zajt víz bele ugye, a környezetbe, itt a bányarobbantásokra gondolok, de akár a közlekedés, és ezek zavaróak lehetnek. Tehát a mostani műszereknek az érzékenysége miatt ez egy külön munka, méghozzá nem is kevés a intézetünkben is, hogy kiszűrjük ezeket a emberi tevékenységből származó jeleket, és csak azokat vegyük figyelembe nyilván, mert azok fogják kirajzolni számunkra azokat a veszélyesebb zónákat, meg azoknak a működését, amelyek természetes eredetűek. Tehát ez zajlik. És ugye, hát itt, ahogy fölhozta ugye ezt az izraeli példát, most tényleg nem szeretnék abszolút pánikot kelteni, mert nem kell, tehát Magyarország tényleg egy ilyen szeizmológiai veszélyeztetettség szempontjából tényleg egy átmenet a kelet-európai tábla között, ahol gyakorlatilag nincsenek ilyen veszélyes nagy rengések, és a Mediterráneum között, ahol meg hát sajnos látjuk, hogy milyen pusztítást tud okozni, tehát egy átmeneti helyzetben van, de Magyarországon is az utolsó nagyobb, tehát 5-6-os közötti rengés, az ugye 1956-ban volt, tehát Dunaharaszti környékén, majd erről is egy képet fogok mutatni, és Magyarországon a statisztikák szerint a visszatérési ideje ezeknek a, mondjuk úgy, hogy a mi régiónkban nagyobb rengéseknek az körülbelül 50-60 évre tehető. Tehát, hogyha most számolunk, akkor akárhogy számoljuk, az jön ki, hogy valószínűleg ez be fog valamikor következni. Tehát azért itthon is nem szabad úgymond úgy tenni, mintha ez itt nem lehetne probléma. Itt elég annyival készülni, hogy az állampolgároknak elmondani azokat a néhány alapdolgot, hogy mit tudnak tenni, ha egy ilyen bekövetkezik, de hát azért egy 5-ös, 6-os
az erőssége az azért messze nem olyan pusztító, és messze nem olyan drasztikus, mint amit Törökországban láttunk, de azért nem árt arra is felkészülni. Ennek egyébként az érzékeltetésére szintén nem akarnék én se pánikot kelteni, vagy ebbe az irányba elmenni, de mondjuk egy ilyen erősségű földrengés történne Közép-Európában, akkor annak a következményei beláthatatlanok lennének, vagy mire lehetne ezt becsülni? Tulajdonképpen az a szerencse, hogy itt Magyarországon, de ha most a tágabb régiót is nézem, itt nem, tehát nem képes a földkéregben akkora feszültség felhalmozódni, hogy ilyen 7-es, 8-as rengésekhez vezessen. Ha azonban távolabbra tekintünk, mint ugye itt a határokon kívül, mint Petrina, ugye 2020 év végén, ott 6-os, 7-es közötti rengések jöttek létre, és hát láttuk azt, hogy mit hoztak létre. És ott van, itt van nem messze, amiről szintén nagyon kevés szó esik, pedig fontos, az a Vrancsa zóna, ugye a Kárpát-kanyar területén, amiben ahol 1977-ben volt egy szintén 7-est meghaladó rengés, és ott is több ezer halálos áldozat volt. És ugye a Vrancsa esetében is nagyjából ugyanaz a úgymond kihívás, mint amit Izrael meg Magyarország kapcsán is látunk, hogy ott is körülbelül ez a hát olyan 50 évente, 40-50 évente térnek ezek vissza, és ez is 1977-ben volt a utolsó nagyobb, és hát hál' Istennek elég sokat találkozunk ugye a román kollégákkal a Bukaresti Földfizikai Intézetben, és azért hát ők is mondják, hogy azért most már egy kicsit nyugtalanok ezzel kapcsolatban. Tehát, hogy ott is mi történhet. Szerencsére itt a jelenlegi ugye, Magyarország területén ekkora, tehát 7-est meghaladó, nagyon-nagyon valószínűtlen, a jelenlegi ismeretek szerint ilyen nem is volt, tehát 5-6-os közötti lehet. Nyilván ez is okozhat természetesen, mint hogy Dunaharasztiban láttunk, hogy a történeti rengések kapcsán Komáromba épületkárokat, az épületkárokon keresztül a lehulló vakolat, bútorok, egyebek miatt sérülést, akár nehogy Isten halálesetet is, de hát azért olyan ilyen Armageddont idéző képeket, mint amit Törökországból láthattunk, az annak itt szerencsére nagyon minimális esélye van, szinte semmi. Akkor ugye említette, vannak további képek, és akkor lépjünk akkor ezekre tovább, és akkor annak kapcsán, tehát ez, és amíg odaérünk, addig még egy laikus kérdést, amit gondolom gyakran föltesznek önnek is, hogy mennyire reális az a feltételezés, vagy állítás, hogy az elmúlt évtizedekben a nagy rengéseknek globális mértékben a gyakorisága növekszik. Én is 25 éves most épp a lapunk, 1997-ben indult, és ahogy visszakerestem a beszélgetésünkre való felkészüléshez a korábbi cikkeinket, hát azt láttam, hogy szinte évente írtunk valamilyen nagy földrengésről, Kobétól kezdve Chilén át más régiókig, hogy ez most annak a következménye, hogy egyre pontosabb mérésekkel, egyre több információt gyűjtünk be, akár olyan régiókból is, amelyek korábban hát fehér foltnak számítottak, vagy ténylegesen, statisztikailag, tudományosan igazolható az, hogy a nagyrengések azért gyakoribbá váltak az elmúlt évtizedekben? A legmegalapozottabb válasz az rövid lesz, ezt még jelenleg nem tudjuk pontosan, mert nagyon valószínű, és itt a kollégákkal is beszélünk erről sokat, hogy megvezet bennünket az az adatözön, ami az elmúlt 10-20 évben rendelkezésünkre áll. Tehát olyan nagy nemzetközi együttműködések jöttek létre, hálózatok világszerte, amelyek hihetetlenül megnövelték a detektált földrengéseknek a számát. És egyelőre ez a 10-20 év, ami rendelkezésünkre áll, bármennyire is szeretnénk, a geológiának más az időskálája, tehát ez túllép az emberi életnek a időskáláján, horizontján. Tehát itt azért 100 000 millió éveket kéne nézni ahhoz, hogy kijelenthető legyen, hogy erősödött vagy gyengült. Természetesen van egy ritmusa, tehát azt tudjuk a földtörténetből, hogy vannak időszakok, amik csendesebbek,
tektonikai szempontból vannak időszakok, amik nem csendesek, hanem általában elég erős földrengésekkel, vulkánkitörésekkel tarkítottak, de ez az emberi életpályán bőven, bőven túlmutat. Tehát én egyelőre nem lennék annyira bátor, hogy ezt mondjam, hogy több lett az ilyen rengés. Nyilván úgy érezzük, mert egyre többet látunk. Tehát amíg Magyarországon, ahogy kollégáim néha viccesen szokták mondani, még a 80-as években akkor tudták, hogy van földrengés, hogyha betelefonáltak az intézetbe, mert az egész országban volt három nagyobb állomás, ami mért. Ma már lényegében a kisebb bányarobbantásokat is látjuk ezeken a műszereken. Tehát ezt csak azért mondom, hogy érzékeltessem, hogy mekkora fejlődésen ment ez az egész keresztül. Ezzel kapcsolatban be is mutatok egy ábrát, remélem látszik ez a hazai szeizmológiai jelenlegi hálózatnak az állapotát mutatja be, és hát látszik, hogy a piros színek mutatják be azokat az állomásainkat, amelyek 2013 előtt működtek, és hát látszik, hogy 13-16 között, tehát ez tényleg a közelmúlt, egy óriási bővülés volt, és aztán 15-16 és 2019 után megint. Tehát ez csak azért fontos, hogy lássuk, hogy mekkora volt az a fejlődés, az a lefedettség, ami itt kialakult az elmúlt években, és természetesen ezzel együtt sokkal több eseményt sikerül most már regisztrálnunk, és ez azért jó, mert ez lehetővé teszi azt, hogy ebből a sokkal több adatból sokkal jobban értsük meg a hazánk földjének a földrengés veszélyeztetettségét. Tehát lehetővé tesz olyan dolgokat, amelyekről 10-20 éve még álmodni sem mert a szakma. Most ránézve egy a térképre, föltűnő az, hogy a Dunántúlon több állomás létesült, mint Kelet-Magyarországon. Ez most csak egy ilyen pillanatnyi állapot, és a cél az, hogy nagyjából az egész ország arányosan legyen lefedve, vagy van ennek egy tudományos háttere is, hogy a Dunántúlról több információt igyekeznek begyújtani? Igen, ennek alapvetően több oka van. Az egyik az, hogy a Dunántúli állomások az lényegében volt egy nagy nemzetközi együttműködés, amit úgy neveztek, hogy alperi vagy alpi hálózat, ami tulajdonképpen az Alpoknak a környezetét fette le, és ugye Magyarországon föltani értelemben ez nagyjából a Dunántúl területe volt. Ezt egy Svájcban élő kiváló magyar kolléga, Hetényi György kezdeményezte, és ebbe kapcsolódott be az intézetünk is. És ez hozta azt, hogy a Dunántúlon hamarabb és jóval sűrűbb állomáshálózat lett. Azonban van földtani oka is, valóban, tehát nem csak ez a, hogy mondjam, logisztika vagy tudománypolitikai ok van mögötte. Ez pedig az, hogy az Alföldön nagyon vastag üledéktakaró van. Tehát ugye nagyon kevesen tudják azt, hogyha most hirtelen valami, hogy mondjam, természetfeletti lény lehúzná a kezével az üledéktakarót az Alföldről, akkor igencsak megdöbbennénk, mert ilyen Himalája magasságú vonulatok mennének végig rajta. Tehát el vannak temetve lényegében több kilométeres üledékkel, ez a kristályos aljzat, mondjuk úgy egyszerűen. Na most ennek az a sajnálatos következménye a szeizmológiára nézve, hogy ezek az állomások rendkívül zajosak lesznek. Tehát ez a vastag üledéktakaró, mondjuk úgy, hogy nem igazán kedvező a szeizmikus hullámok terjedéséhez, és ezért ott, hát volt, hogy a kollégák igencsak megszenvedtek, még találtak olyan helyet, ahol le lehetett ezeket helyezni, tehát ez is az oka. Ezt sokszor úgy szoktuk kivédeni, vagy úgy lehet, hogy úgynevezett lyukszeizmométereket telepítenek, aminek az a lényege, hogy egy több tíz méteres, vagy akár még mélyebb kutat fúrnak le, és akkor ebbe helyezik bele, hogy ezt a felszíni hatást, vagy üledékhatást csökkentsék, és akkor ezzel lehet eredményt elérni, de hát ez természetesen meg is drágítja a dolgokat. Úgyhogy lényegében ezért van ez a jelenlegi állapot.
még annyi azért fontos, hogy épp a elmúlt hónapokban még azt hiszem 4 újabb állomást telepítettek a kollégák az Alföldre, tehát azért ez most már jobban néz ki ott is egy picit. És hogyha kitekintünk, azért látszik, hogy intézetünk benne van ebbe a nagy nemzetközi együttműködésbe, amit Adria erének neveznek, ezt egy német egyetem Kielből koordinálja, és hát látszik, hogy ez messze túlmutat az Alpokon, itt lényegében az egész Balkán félszigetet le fogja fedni, és hát ebbe is természetesen bekapcsolódtunk, és hát a motiváció itt is az volt, hogy Magyarország is kellő számú állomással rendelkezzen. Hát azért látszik, hogy ugye a románoknál sokkal több szeizmométer van, sokkal sűrűbb a hálózatuk, de hát ez teljesen érthető, hiszen ahogy mondtam, náluk a földrengés az tényleg egy nagyon komoly veszély, úgyhogy ennek megfelelően ott a hálózatot is ehhez arányosították, tehát ez egy teljesen racionális dolog. Mondom, hogy hasonló megfontolásból Olaszországban is ilyen nagyon sok pontot igen. látunk, és hát Olaszországból is érkeztek erős földrengésekről hírek. Még gondolat erejéig visszatérve az előbbi térképhez, hogy egyébként ez a vastag üledékréteg, ami az Alföldön kialakult, ez ugye a mérésekhez nem kedvező, de egyébként lehet ezt úgy értelmezni, mint egyfajta ilyen vastag takarót, ami azért a földrengések, vagy a föld mélyében zajló mozgásokat is csillapítja a felszín felé? Hát azért ennél összetettebb a dolog, tehát néha sajnos olyan hatása is lehet, hogy éppen felerősíti. Ez függ attól, hogy milyen, mekkora vastagság gú maga ez az üledéktakaró, milyen a, hogy mondjam, a konzisztenciája, tehát mennyire laza, vagy mennyire konszolidált az anyag, tehát azért van itt számos tényező. Tehát nem feltétlen igaz az, hogy ahol ilyen üledéktakaró van, az megvéd. Sőt, hát ugye a legtöbbször ezek a üledékes kőzetek, ezek nem feltétlenül a legjobb alapot szolgáltatják. Tehát azért az a, hogy mondjam, ilyen bölcsesség, hogy jobb azért kőre építeni a házat, az azért igaz itt is. Tehát, tehát ilyen egyértelmű összefüggést azért nem lehet mondani, hogy ez védene, vagy jó volna. Amikor tervezési szakaszról beszélünk, például olyan épületek esetében, mint amit Budapesten most nemrég a MOL toronyháznál láttunk, amik egy magas épületről, vagy valami nagyon érzékeny létesítményről, atomerőműről, vagy másfajta érzékeny létesítményről van szó, akkor a tervezési szakaszban önökkel konzultálnak? Most a szakmára értve. Ugye mi abban vagyunk kompetensek, és ebbe kérik ki adott esetben a intézetnek a véleményét, ami a geofizikai, szeizmológiai adatokkal kapcsolatos, tehát ebbe, ha felkérnek, szoktunk közreműködni, de nyilván itt ilyen műszaki, meg építési, meg egyéb dolgokban mi nem tudunk tanácsot adni, tehát nem is ez a feladatunk. Mennyire tekinthetők egyébként a modern épületek? Sokszor ugye azt látni más térségben, nagy földrengések esetén, hogy nem feltétlenül a magas toronyházak szenvedik a legnagyobb károkat, hanem a néhány évtizeddel, fél évszázaddal korábban épült, egyébként kisebb épületekben történnek az áldozatok, veszteségek. Igen, tehát itt is ez is egy nagyon érdekes dolog, mert függ attól, tehát, hogy milyen a rengés, mekkora magnitudójú, hol történik, milyen a talaj, tehát az, hogy milyen házak omlanak össze, az is rengeteg földtani tényezőnek az együttes hatása fogja kialakítani. Természetesen lehet, hogy olyan területeken, ahol ez nagy veszély, és régebbiek az épületek, és nem úgy lettek építve, ott ez jelenthet akár nagyobb kockázatot, veszélyt, de azért azt lehet mondani, hogy ahol például Japánban, ahol ugye ez probléma, és mindennapos, vagy Tajvanon szintén, ott azért olyan módon, tehát annyi tapasztalat gyűlt már össze, hogy a modernebb épületek azok gyakorlatilag hatos
rengést is simán elviselnek. Tehát láttuk ezt a ugye nem túl régi nagyobb rengések esetében is, hogy himbálóztak ugyan az épületek, de hát azért összeomlások nem nagyon következtek be. Igen, ebből a szempontból az így a Közel-Keleten vannak a világ legmagasabb épületei Dubajban, Abu Dhabiban, Katarban. Ezeknek a biztonsága azért előrelátható, tervezhető, amikor egy több száz méteres, akár most már tervek vannak, tervezőasztalon vannak, egy kilométernél magasabb épületeknél is, vagy egyszerűen itt csak bíznak abba, hogy valahogy majd talpon maradnak ezek a toronyházak. Hát ezt nem tudom, de az biztos, hogy mondjuk a Arábiában, tehát ott azért a földrengéseknek, hogy mondjuk a veszélye az viszonylag mérsékeltebb itt a lemezen belül, tehát ott nem is várható az, hogy valami nagyobb, mint például Japánba, vagy akár itt Törökországba bekövetkezne. Hát itt az ember mindig meri remélni, hogy az emberi felelősség és racionalitás kiterjed ezekre, hát aztán, hogy a gyakorlatban ez hogy jön le, az már sokszor ugye más kérdés. Tehát azért látszik tényleg ez szembeötlő, hogy vannak országok, meg látható, hogy ugye nem mindenütt tették azért bele azokat a vagy nem minden szempontból feleltek meg azoknak a szabályoknak az épületek, amiknek kellett volna, és ez sajnos okozott ilyen problémákat, hogy összedőltek, pedig elvileg papíron nem kellett volna nekik összedőlni. Tehát ez igen, ez egy probléma, de én azt gondolom, hogy ez egy olyan fontos dolog, ami nem szabadna, hogy kompromisszum tárgya legyen. Tehát. Ugye visszatérve Magyarországra, ugye hál' Istennek, itt nálunk, ahogy ön is mondta, kevesen vannak, akik valóban átéltek erős földrengést valahol a világ különböző pontján. De egyébként a beszámolókból az eléggé drámai kép bontakozik ki, hogy mi is történik egy erős földrengésnél, és olvastam olyan beszámolókat, hogy mintha egyfajta ilyen hullámvasúttá válna érzés szerint a föld. Mások beszámoltak arról, hogy erős hangot hallottak, de olyan fajta hangot, amelynek nem tudták megállapítani a forrását, mintha egyszerre mindenhonnan jönne. Van a földrengéseknek egyfajta ilyen közös jellemző, az ilyen erős földrengéseknek tapasztalati szinten, vagy ebben is vannak azért különbségek attól függően, hogy hol történik ilyen? Mint említettem, tulajdonképpen minden egyes földrengésnek megvan a saját egyénisége, úgymond. Tehát azért két ugyanolyan nincsen. Azonban az biztos, hogy ez, hogy hanghatás van, ezt rengeteg helyen leírták, és éppen ezért a mi intézetünk is üzemeltet, és épp tavaly évvégén voltunk a román kollégáknál kint a Kárpátokban megnézni az ő állomásaikat, és ők is üzemeltetnek úgynevezett infrahang állomásokat. Ezeknek az a jelentősége, hogy olyan tartományba is képesek érzékelni a hullámokat, ahol ugye az emberi fül már nem érzékeli ezeket. Mert azt tapasztalták, hogy ebben a tartományban is megjelenhetnek a földrengésekhez kapcsolódó hangok, jelek, és nyilván az a cél, hogy minden olyan lehetséges csatornán keresztül információt gyűjtsünk a rengésekről, amin lehet. És ez a hanghatás, ez nagyon gyakori. Ugye, amit szoktak még mondani, az állatoknak, tehát az állatvilágban tapasztalható anomális viselkedés. Én teljesen meglepődtem azon, hogy Vrancsajába, ahol a Román Földfizika Intézetnek van egy központi ilyen állomása, ott van egy régi 1977-ben még ilyen fekete tintával rajzolt térkép, amire fölvitték, hogy milyen anomális viselkedéseket tapasztaltak Románia szerte a 77-es rengést megelőzően. Tehát az, hogy ugye a tyúkokat nem lehetett behajtani, amiket szoktak mondani, a kutyák furcsán viselkedtek, elkóboroltak ugye a talajba, élő állatok is olyan viselkedést mutattak, ami nem volt megszokott. Tehát az biztos, hogy az a folyamat, ami a rengéshez vezet, és ez a feszültség felhalmozódás, ennek vannak jelei, amiket
egyértelmű, hogy az állatok valamilyen módon érzékelnek. Tehát jelenleg ezt nem tudjuk pontosan, hogy hogyan, milyen módon, de ezt érzékelik. Ugyanígy lehetnek adott esetben ezek a hangok is, bár ezek leginkább a rengéssel egy időbe szoktak jelentkezni. Tehát igen, vannak ilyen általánosan tapasztalt dolgok, de mondom, minden két rengés eltér egymástól, hiszen soha nem ugyanott pattannak ki, máshol halmozódik fel a feszültség, másféle kőzetek vannak jelen abba a kőzettestbe, ahol ez a törés bekövetkezik. Tehát két ugyanolyan biztos, hogy nem lesz. Földrengések kapcsán az interneten sok minden előbukkan, és mi is, amikor azt tapasztaltuk, hogy írunk vagy beszélünk földrengésekről, akkor rendszeresen jönnek olyan visszajelzések, kommentek, ami szerint hát itt tulajdonképpen egy dolog, hogy a Föld maga mozog, és ugye mindig is mozgott a történelmi feljegyzések alapján, de hogy a mai veszélyekhez még társulhat az is, hogy vannak olyan állítólagos eszközök, amelyekkel földrengést ki lehet váltani. Most független attól, hogy ilyen létezik vagy sem, egyáltalán elméletileg lehetséges, van olyan szinten a tudomány, hogy egy ilyen jellegű kataklizmát akár elő lehetne idézni? Igen, tehát mondok egy nagyon egyszerű példát, kísérleti atomrobbantások. Tehát bármennyire furcsa, a szeizmológiának a legnagyobb lökést itt Kelet-Európába, ugye a hidegháborút követően pontosan az adta, hogy a NATO-n belül elsősorban az Egyesült Államok azt a képességet növelni akarta, hogy az esetleges észak-koreai, kínai atomkísérleteket jobban lehessen monitorozni. Na most ez az kellett, hogy itt kiépüljön egy megfelelő olyan szeizmológiai hálózat, ami sokkal pontosabb, meg egyáltalán van, mert ugye előtte nem voltak ezek jellemzőek, ugyanis ezeknek a hullámai teljesen mások és jól azonosíthatóak, mint a természetes földrengéseké. Tehát ezekből lényegében akár itt Magyarországról is ezzel kapcsolatban kollégáim írtak is cikkeket, meg lehet mondani azt, hogy hol és milyen kísérlet történt. Tehát azért ez egy óriási lökést adott a szeizmológia fejlődésének, tehát ez kicsit olyan groteszk, hogy igazából még a szeizmológia is így a katonai iparból vagy a haditechnika szempontjából kapott lökést, de hát szakmailag ez abból a szempontból jó volt, hogy így ezen keresztül mi is sokkal jobban megismertük a területnek a belső felépítését. És hát ugye van még egy szeizmicitás, vagy több, de ami még fontos, és szoktak róla beszélni, főleg Hollandia kapcsán, ez az úgynevezett indukált szeizmicitás, ami azért jött létre, mert ugye Hollandia egykoron Európa egyik legnagyobb földgáz mezőjével rendelkezett Groningen környékén, és utána, hogy ezt a kitermelést, ugye serkentség elkezdtek bepumpálni gázokat ahhoz, hogy ami ott benn van, azt ki tudják onnan, hát mondjuk úgy, hogy hajtani. Most ennek az lett a következménye, hogy számos ilyen indukált földrengés jelent meg. Tehát igen, van egy ilyen hatása, nyilván ezek nem nagyok, tehát itt kisebb rengésekről beszélhetünk csak, de valóban van ilyen. Tehát hát nem tudom, hogy sajnos-e, de tényleg a emberiség, a technológia az képes arra, hogy kiváltson ilyen rengéseket. Ugye szokták itt emlegetni ezt az amerikai HARP rendszert, ami nem tudom, hogy tudományos szempontból ide kapcsolódik-e, de így legalábbis az internetes folklórban ez rendszeresen fölbukkan, hogy ez lenne alkalmas arra, mármint hogy egy Egyesült Államok bárhol a világon tetszés szerint kiválthasson földmozgásokat. Ennek van bármi realitása? Hát ezt nem tudom megítélni. Hát azért itt tényleg minden annak a függvénye, hogy milyen energiát tudnak belevinni a lemezekbe, hol. Tehát azért
Ha azt nézzük, és most csak tényleg elméletileg gondolkodik az ember erről, hogy ezek a rengések, például a mostani török rengések 10-20 kilométer mélységben mentek végbe. Na most, ha hozzátesszük azt, hogy a legmélyebb fúrás, amit az emberiség le tudott mélyíteni, az 10 kilométert meghaladta valamennyivel. Tehát azért az, hogy ezekbe a mélységekbe lejuttatni jelentősebb térfogatú tömegű testet, az nekem nem tűnik valószínűnek, a felszínről meg igazából ezeket a folyamatokat megpiszkálni nehéz. Tehát azok a feszültségek, amik egyébként Magyarországon is felhalmozódnak, ezek azért jellemzően 10 kilométer környékén vagy annál mélyebben vannak. Tehát azért ott levinni valamit, és mondjuk úgy, hogy kipattintani, tehát rásegíteni, hogy az, ami ott van feszültség, az magától, vagy ezzel a rásegítéssel kipattanja, meg gondolom erre gondolt a kérdésben. Én annak kis esélyét látom. De mondom még egyszer, tehát ezen nem gondolkodtam még ilyen dolgokon, hogy valaki ezen is törnék a fejüket, de érdekes felvetés. És akkor végül még egy laikus kérdés, említette a Föld mélyébe való fúrást. Ha így előre tekintünk, akkor mi lehet az a reális mélység, ameddig egyébként el lehet jutni? Van ennek valami fajta korlátja? Ugye azt lehet látni azért, hogy a mai eszközökkel hát nagyon is csak a Földnek a felszínét tudjuk megkapirgálni. Hát igen, tehát tulajdonképpen ennek alapvetően anyagtudományi korlátai is vannak, hogy meddig tudunk lemenni, mert olyan hőmérséklet és nyomás van, amihez megfelelő eszközöket kell kifejleszteni, hogy működjenek, és hát éppen ezért ennek van egy korlátja. Tehát azért én nem gondolnám, hogy ennél a 10 kilométernél valamennyivel nagyobb mélységből sokkal mélyebbre le tudnánk menni. Azonban éppen erre jó a szeizmológia, meg a geofizika, hogy ezekkel a módszerekkel le tudjuk tapogatni a Földnek a belsejét. Tehát nem kell lefúrnunk, hanem ezek a hullámok, mint ahogy egy orvosi rutin vizsgálat során is az ultrahang, ez gyakorlatilag leképezi a Földnek a belsejét, és azért látjuk azt, hogy mi van benne, még természetesen akkor is, hogyha ennek azért vannak korlátai a felbontásának. És hát vannak olyan kőzetek, például sok esetben itt a hazánk területén is meglévő bazaltok, azok nagyon jók arra, hogy akár 60-70-80 kilométeres mélységből is hoznak föl kőzeteket. Tehát azért le tudunk látni, vagy ha ez nem is megy, akkor vannak olyan laborok, én is volt szerencsém ilyenbe dolgozni, ahol elő tudunk állítani akár 120-200 kilométer, de akár még a földmagnak megfelelő hőmérséklet nyomás viszonyokat egy picike térfogatba, és akkor ezt tudjuk vizsgálni. Tehát úgymond ilyen módon cselezzük ki ezt a, vagy kerüljük meg ezt a problémát, hogy közvetlenül nem tudunk mélyebbre nézni a föld belsejébe. Hát mindesetre elgondolkodtató az, hogy ezek szerint akkor az ember előbb eljuthat a Marsra, mint mondjuk 20 kilométerre a talpunk alá. Hát ezzel kapcsolatban, ha megenged egy gondolatot, Szakács Sándor kollégám, kiváló erdélyi vulkanológus írt nemrég egy cikket erről tulajdonképpen arról, hogy hogyan lehetnének előre jelezhetőek, vagy egyáltalán van esély, hogy ezeket a rengéseket előre lássuk, és ő vetett föl ott egy gondolatot ebben a cikkében arra vonatkozóan, hogy ugye mennyi pénz ment el az elmúlt évtizedekben például a kozmoszban lévő intelligenciának a megtalálására, még olyan projektek, amik tényleg a Föld, a talpunk alatti Földnek a megismerését szolgálják, azok ugye ehhez képest elmaradtak. Tehát igen, ez valóban így van, hogy tényleg furcsa az sokszor, hogy valójában mennyire keveset tudunk a Föld belsejéről, folyamatairól, és hát ezzel a hálózattal is mi azon szeretnénk dolgozni, hogy tehát egyre több információ legyen, és ahogy mondta, egyre jobb statisztikáink legyenek, tehát ha azt, hogy pontosan hol és mikor nem is tudjuk megmondani, de legalább le lehessen majd ezt térben, időben is azért szűkíteni. És erre van reális esély. Kovács István János, a Soproni Földfizikai és Űrtudományi Kutatóintézet tudományos főmunkatársával beszélgettünk. Nagyon köszönöm, hogy a rendelkezésünkre állt, és remélem, hogy tudjuk ezt a beszélgetést folytatni, nem
valamilyen aktuális tragédia kapcsán, hanem ettől függetlenül. Nagyon izgalmas volt, amiket elmondott. Nagyon köszönöm a hallgatók nevében is, hogy ezeket megosztotta. Nagyon köszönöm a lehetőséget, és máskor is szívesen állunk rendelkezésükre. Köszönöm szépen önöknek, és köszönöm a figyelmet. Hogyha még nem tették volna meg, akkor kérem iratkozzanak fel, lehetek. YouTube csatornájára naponta jelentkezünk friss hírösszefoglalókkal, információkkal, elemzésekkel és interjúkkal, és köszönöm a figyelmüket. Holnap lesz egy bejelentkezése Novák Andrásnak, az ATV és a Spirit FM munkatársának a helyszínről, Törökországból, ahol a nemzetközi kutatócsapattal együtt már a mentésben közvetlenül segítenek. Kívánjuk az ő számukra is azt, hogy minél eredményesebb legyen ez a munka, és még egyszer köszönöm önnek is a lehetőséget. Viszont hallásra, viszont látásra.